Üdvözlök mindenki gyerekek, ma egy Minecraft-tel jövök. Ez az új csatornám, szóval... És egyébként szeretnék mondani valamit, csináltam egy faintos kést. Ez majd így jön. Így. És akkor ezt majd lehet kitöltetni, majd lehet, hogy csinálok belőle egy ilyen videót. Na hát akkor kezdjünk bele, ugye már vannak nekem pályáim lekreálva. Szóval most csináljuk. Én nagyon most meg... Na. Elkezdünk egy új mapot. Na. Legyen. A nevem. Sziasztok. Se jó helyen van. Sziasztok. Megtaláljuk azt mindent, neki csak ezt a szart még be kéne vigyen. Ezt ide rakom. Ez nehéz lesz. Ez a legjobb verzió. Na. Gyerünk meg. Jó, mozdít, konszintú, visító. Faluba, gyerekek! Oké, ez csodás. Épp, hogy egy szavannafai falut kaptunk. És ja, azt hittem hárman vannak. Minden raboljuk ki a... Mi ez? Kertet? Nem mondom, kiraboljuk a kertet. De ez jó map lesz. Jobb csak most a facecamot. Hát én még nem szeretek. Jó. Most facecam nélkül lesz egy gyerekek, most bocs. Én meg vagyok is szokva, hogy facecam nélkül vagyok szó. Ja. De nem hiszem el gyerekek, hogy konkrétan ide leszpavnoltatott minket egy ilyen, mi ez, egy faluba, mondhatjuk falunak ezt, és nem azt mondom. De csodás. Mások tudunk letrédelni, mit tudunk? Egy falusi nincs. Krumpely! Tényleg el is feltettem, hogy itt szokott lenni krumpely. Kifostunk itt mindenkit. Hát itt azért jöttünk, nem? És közben jövögetnek itt ezek nagyon. Halljön be. Közben. Úrstenem ott, hogy legyen Kovács. Ott a Kovács. Látszik rajta, hogy ott a Kovács. És hát a... Annyi jó nadrág. Itt van. Ott a falu. Mások mit tudunk trédelni. Itt van egy, nem tudom mi. Ez egy azt a rohadt. De nem tudom gyerekek elképzelni, hogy konkrétan egy falu mellé spawnoltunk. Hát ez nagyon csodi. Ilyen csudi-mudi. Húha. Nagyon örülök nekik, annak nagyon örülök, hogy épp hogy egy ilyen falu mellé spawnoltunk. Úristen, mi van itt? Úristen, mi van itt? Utána kapunk egy embert. Trédelni. Na hallok én itt emberke. Szavasz tesókám. Trédelásondat. 19 a hátadba. És hát 18 napja emeraldot. Kérlek, emeraldot. Fejlődj egyet. Nem fejlődsz, akkor... Te fejlődött, jó. Mire csak trédelek még. 19 legyen benne. Emerald, érted, ez jó. Akkor ezt lássunk. 8 tökért
Ennyit kérsz, te kis köcsög? Jaj, nézzetek, leestőzöttek is puszi. Itt meg fognak harapni, te kis köcsög. Na, te tudod menni a bányába, hülye gyerek. Menjünk másnak, trédeljünk, kérjünk mástól ilyen trédet. Ósterem szerintem nem lesz Kovács ebbe, de azt se bánom. De legalább az, hogy ide spawnoltunk, az is jó. Legalább nem kell házat építsünk. Már itt megszállhatunk egy pár éjszakára. Szerintem. Szerintem simán megszállhatunk itt egy pár éjszakára. Csak keressünk egy falut. Falusit. Jaj, nehogy a kútba elsek. Disznóika. Csak szeretnék trédelni. Azért is, mert ez hasznos. Hú, van két ilyen. Jó, köszi a disznó. Hé, nem akartam. Köcsög. Ó, te búzi gyerek. Könyves polc. A házat kiálljuk. Muszáj. Ó, van Kovács gyerekek. Szevasztok. Szevasztok gyerekik. Gyákik. És mi van? Na, jó. Ez az gyerekek, van egy kis 6 almánk, van egy aranyrögünk, illetve egy jó, megértem, legalább van egy nadrágunk, egy üracink, és nocikánk, az is jó. Ho. Mit látnak szemei? Egy papot? Vagyis egy papáda. Papáda? Jó, mi azt mondja? Templom. Ez kisütött fél blokk. Jól tudom. De nincsenek Na, gyere, húsáda. Hát ez köcsög. Ez köcsögség már. Hogy nem adsz kaját, figyelj. És itt kaja nincs? Jó, van kaja, azt mondom. De hús, tehát... A szar lesz hús tőle. Mondjátok már ennek. Ja, hogy ez a kút! Ja, aha, most értem. Na most már tudom, ez mi akar lenni. És figyelj, késik a víz. Mondom, késik a víz. Oksa. Ezt még küldjük, felmegyünk és ennyi. Jó, úristen. Mi ez a szar? Jó gyerekek, de most is nagyon örülök, hogy... Szávasz, köcsög. Köcsög, mondom. Ez ide jött. Te kis köcsög. Mondom, trédeljek, te köcsög. Hát de hová az anyádba mész? Trédelni akarok. Na, hát nem tudom mi. Köcsög. Meg is öllek, te kis buzerat. Barbar. Minden menjünk is tovább, ezek a buzik mellett nem lehet ülni. Menjünk a sivatagba, szerintem. Csinálunk egy pár szerszámot előtte. Oksa? Menjünk kőbalta, azután jöhet egy vas. Cuccok, mert majd lehet lemegyünk majd bányászni ebbe a részbe. Mert hát megcsináltam azt a nem tudom mit, ahol több perces videót lehet feltölteni. Szóval most többet feltöltünk, illetve most már lehet 1 órás is ez a vidi. És ennek nagyon örülök, nem kéne pucsítani. Na látunk egy kis főt. Halk ez a Minecraft számomra. Kicsit lejjebb hagyjuk. Mert hát ez nagyon baj. Na, vágunk egy kis fát, és akkor lehet, hogy jobb lesz. Jó. Crafsoljuk le. Jó, milyen szépen is le a nadrággal. Na, barkácsasztal. A többit kilököm.
Jó. Barkácsoljunk egy kis fát. Csákán. Hol a kő? Ja, hát itt van a kő. 9 darab követ kell. Hát én ezt 1 órásra tervezem ezt a videót. Bementünk a papádába. Leszálljunk. 8. Ez a 9. Nos, lássuk a kraftolást. Nos, lássuk, van egy kard. Mondom egy kard, ezeket most ide felrakom a szarba. Ez egy baltánk. Csak nem lesz elég a bot. Mindegy lesz, ahogy kraftolunk. Nem kétszer, akkor van 9 darab. Akkor kraftoljunk egy baltét. Egy csoda baltát. Na hát akkor legyen ilyen. És akkor egy. És akkor úgy. És úgy is induljunk a szarra. Jó, gyerekek. Nincsen mi az már ágyunk. Megszállunk be. Szia, köcsög. Álljál, de nagyon gyorsan. Kapja. Ez milyen csont? Szajking, ez nem tudom milyen csont. Hát hiszem Everard, meg nem tudom mi. Ez. Túl sok. Erre a falura. Erre a falusira majd visszajövünk. Értettek és köcsög? Értettek és köcsög, mondom. Mondom, te kis köcsög. Na, rohadt gyorsan mész vissza. Nem. Betoljuk a gödörbe. Amit most ástunk, te köcsög. Hol vagy? Ja, hogy te itt vagy, te kis buzik. Hova az anyádba mész, te köcsög? Mász be a lyukba, köcsög, mász be a lyukba. A lyukba, te köcsög, mondtam a lyukba, te buzi. A lyukba már arrák meg ezt. Mondtam a lyukba, te köcsög. Ez nagyon is szeretném. Azért is, mert ez értékes buzi. Értek? Értem. Na most nagyon gyorsan menj be abba a gödörbe. Te köcsög, hallod? Te buzerant. Na de nagyon gyorsan menj be a gödörbe. Mondom a gödörbe, köcsög. Jelen ez itt vagyok, te köcsög, itt vagyok, köcsög. Na de nagyon gyorsan menj be abba a gödörbe. Nézem van. Gyere, hol ütted a zombikat. Rákedjen, mert te köcsög, te köcsög, te köcsög, te kis köcsög, te ez a kis buzis ide engem. Néznek, hogy megölték a falusimat. Köcsög, buzik. Öltétek meg a falusimat, buzik. Mások nem is itt van, hogy buzik, gyere. Nem, semmi. De azért ezeket elviszem. Nyolc hoztunk mellé. Lesz, hogy ezeket is elviszem. Mert ezek drága dolgok. Ezek nagyon drága dolgok. Menjünk sivatagba. Csak el kéne lokkodni mi az polcokat, de nem kapom azt a házat. Várj, ez is egy... De ez a kód, ez a kód. Jaj, nem áll, köcsög. Nem vettél. Nem vagyok itt a köcsög. Mondom, én nem vagyok itt. Köcsög, nem vagyok itt, érted? Nem vagyok itt.
Nem vagyok itt. Hát ezt látom, akkor nem szeretnék nagyon barátkozni. Ezeket a fákákat az ellapocskálom a házakból, mert ezek nagyon jó. Lapátni szarnak, most veszünk egy fákát, és megyünk egy házba. De hogy melyikbe volt, azt már a rák se tudja, merre van az a ház. Nem ez az, szerintem ez van, gyere csak ide, polc. És megölték a jó izék, megölték a jó falusimat. Azt a köcsögöt, aki itt volt ebbe a rákos gőz. Arra a rákos zombik is be kellett puszályok jöjjenek. Puszályok belőlenek, köcsögök. Most mit mondjuk? Megyek. Csorolok egy fákját. Azt lássam magam a földbe. Ezt majd ezt meglátom, hogy addig ezt majd felgyorsítom most. Enderman. Viszok egyet.
már kezd nappalódni. Aha, mindjárt elindulunk a sivatag fele. Még egy kicsit berakom. Szerintem indulhatunk. Nem, még nem indulunk. Még várjunk egy percet. Elindulunk. Forintos. Na. Akkor most már indulhattunk. Na, indulunk. Bárány, már van egy ágyunk. Meg vagy köcsög? Ott a bárány. Szeretem ezt a játékot, gyerekek. Csak néha beszokott laggolni. Arra van a sivatag. Hogy erre? Szerintem erre. Na, hát itt van. Erre megyünk. Szerintem felgyorsítom ezt is. Nem állj a sivatag. Ezeken... Ja. Jó. Merre menjünk? Szerintem erre megyünk.
Laggol a játék. Nem laggol. Megvan a házunk hely, gyerekek. Na, hát még csak egy kicsit kell mennünk. Hoppa. Itt lesz a házunk.
Lepakolunk. Aztán meglátjuk, mi lesz. Nem beszélek most sokat, de képzeljétek, én most nincs kedvem annyira beszélni. Szóval. Haladjunk is. Ne. Na. Na, ennyi lenne a videó. Hogyha tetszett, akkor nyomjatok rá egy lájkot, akár fel is iratkozhattok a csatornámra. Én Alex voltam, sziasztok!